kerület vezetése úgy látta, hogy a Holt udvarpark egy nagyon izgalmas és jobbsorsra hivatott területe a kerületnek, és érdemes lenne valami újat álmodni oda, vagy illetve újra álmodni a területet. A polgármester úrnak az is kifejezett kérése volt, hogy ezt a közösségi tervezés szellemében tegyük meg. Kovács Árpádnak hívnak, az Új Irány csoport, az Új Irány tájépítés Kft-nek vagyok egyik tervezője, a kollégáim Orosz Orsolya, illetve Szor Gábor. Mi vagyunk azok, akiket fölkért az önkormányzat, illetve rajtuk keresztül Városfejlesztő Kft. A közösségi tervezés lefolytatására. A közösségi tervezésnek tényleg az egyik alapvető lényege, hogy végül is a lakók ismerik a legjobban a környezetüket. Ahhoz, hogy ezen a lakótelepen mi hogy működik, hogy ezen a lakótelepen a park mire jó és mire nem jó, és hogy leginkább, hogy ezen a lakótelepen élő emberek hogyan élnek, mit szeretnek, mivel foglalkoznak a hétvégén, ahhoz ők maguk értenek. Alapvetően az utóbbi években látható, hogy egyre nagyobb igény fogalmazódott meg abban, hogy a tervezésekben részt vehessenek a polgárok, sőt, pont azt láttuk, hogy ha valamilyen tervet elkészítettünk, utána jöttek azok a konfliktusok, hogy akkor hogyan módosítsuk a lakosságnak megfelelően, tehát sokkal jobb, hogyha előtte bevonjuk már ebbe és megelőzzük ezeket a később kialakuló konfliktusokat. Nagyon féltünk attól, hogy nehéz lesz őket bevonni a tervezésbe, mint ahogy egyébként kiderült az is. És akkor találtuk ki, hogy egy ilyen nyitó pikniket szerveznénk ott az udvarba, aminek a keretében azért el tudjuk kezdeni az emberekben tudatosítani, hogy itt egy közösségi tervezés lesz, és valahogy rávenni őket, hogy elkezdjenek egymással is interakcióba lépni, és hogy egy közösségfejlődés már kialakuljon. A piknikkosár szépségverseny eredményhirdetése következik. A helyzet az, hogy mind a két piknikkosár annyira szép volt, hogy nem tudtunk közöttük választani. Úgyhogy polgármester urat, aki átadja a kosarak tulajdonosainak a díjat, arra fogom kérni, hogy megosztott díjat adjon át. És a második kosárnak a készítőjét. Köszönöm. Nem egy olyan célú dolog, hanem ez egy nagyon komoly problémát old meg, ami a park, illetve a megújított területnek az utóélete. Azon kívül, hogy olyan tereket hozunk létre, amiben szeretnek az ott élők létezni. Emellett van egy másik funkciója is, esetleg közösségek is létre tudnak jönni egy ilyen tervezés folyamán, amik aztán tényleg a magukénak érzik azokat a területeket. Ezt én talán egy kicsit fontosabbnak is érzem, hogy létrejöjjenek valódi közösségek. Nem mindenkinek volt teljesen világos, hogy mi ez az egész, hiszen nincsen ennek valódi hagyománya Magyarországon. Inkább ez a klasszikus lakossági fórumhoz vagyunk szokva, amikor ilyen panaszláda jelleggel elmondjuk, hogy mi a bajunk, és akkor elvárjuk, hogy az önkormányzat ezt teljesítse. Láttam a zavart az elején ezekkel a névjegykártyákkal, hogy egy lakossági fórumon az ember nem szokta kiírni a nevét, mert az egy ilyen anonim dolog. És ti meg arra gondoltatok, hogy itt majd egy csapat fog kialakulni, akik együtt tervezik ezt a folyamatot, és ott nyilván fontos, hogy megismerjük egymást, és néven tudjuk egymást szólítani. Tulajdonképpen mi egy ilyen kibővített tervező csapatot fogunk alkotni, és tényleg legelejétől mindent együtt fogunk kitalálni, tehát a funkcióktól kezdve az utolsó bútorokig. Még van egy olyan nagyon fontos része a közösségi tervezésnek, hogy egyáltalán a maga tájékoztató rész. Tehát mondjuk szintén az, hogy valaki mondjuk valamit nagyon nem akar, de részt vesz a közösségi tervezés folyamatában. És akkor látja azokat a folyamatokat, hogy milyen döntés miért született, és tulajdonképpen így megérti, mellé tud állni. Lehet, hogy ő nem úgy tenné, de tudja, hogy milyen okok vezettek oda. Tehát, hogy szintén nem válik a park ellenségévé, hanem valamennyire barátjává, és később, ha netán valaki
valamit nehezményezne, akkor ő már közvetlenül el tudja magyarázni neki, hogy ez azért történt meg. Tehát ennek van egy nagyon fontos kommunikációs része is. Nagyon jókat lehet napozni. Itt fönt. Jó, ez Én mondjuk tényleg azon vagyok, hogy valaki nem akarja, de hogy így valaki akarja, most akkor ugye miért ne lehetne kedvezni annak a 10 embernek, a többi az nem fogja gyűlölni, mert hogy így az a rohadt homok. Mert ugye a beach az nem csak abból áll, hogy homokfájlata van, akkor van olyan buktor, van olyan növényzetünk. Ugye itt most arról beszélünk, van egy rendszerünk, ami még kidolgozásra Mondjuk el a többit talán. Hogy több terasz van, ami különböző karaktere van, különböző burkolattal, különböző tereket alkot. És akkor az egyik ilyen tér karakter lenne ez a plázs jellegű dolog. Tehát, ha mondjuk a homok a fő probléma, akkor meggondolhatjuk, hogy mi az, amit a homok helyett lehet tenni, de mondjuk ezt a karaktert valami megtartja. Azt gondolom, hogy ha jól csináljuk a munkánkat, akkor előbb-utóbb egy önkontroll is kifejlődik az emberekben, amikor megértik, hogy kompromisszumra kell jutniuk, hogyha akarják, hogy valami egyáltalán legyen ebből az egészből, és egy egységes terv megszülessen. Onnan tologatják ezeket a kocsikat. Azok is néha bejönnek kocsival, itt meg van egy ilyen csempe. Elől a csempe, középen pedig egy... Nem magyaráz, hát én jól mondom. Nagyon különböző emberek jönnek el, nagyon különböző érdekek miatt, mert nyilván mindenki azért jön, mert szeretne valamit, hogy legyen, vagy hogy ne legyen. Kicsit izgatott vagyok erre a területre itt, mert itt lakom az első emeleten. A kisbolt felett. A kisbolt fölött. Na most nekem nincs problémám a játszótérre, meg a gyerekekkel, se semmivel, se meg a bolttal, se csak szeretném, hogyha nem lenne itt azért majd éjjel-nappal Richard. Én azzal jöttem ide, mert először egy kicsit aggódtam, hogy olyanokat szeretnének megvalósítani, amit én egyáltalán szeretnék, mondjuk például fákat kivágni, esetleg levenni a dombokat, és csak egy sima placot csinálnak. És én nagyon örülök neki, hogy itt részt vehettem el, és tulajdonképpen beleszólhattam abba, hogy hogyan alakuljon a környezet. Mégis itt lakom, és itt szeretnék továbbra is lakni. Fiatal gyerekes szülők, a kutyatulajdonosok egy nagyon fontos, valamint az idősebb nyugdíjas korosztály. Persze ezeknek vannak átjárások, tehát hogy így a nyugdíjasnak is lehet kutyája, a gyerekes szülőnek is kutyája, tehát hogy igazából ez már valamennyire néha tompítja az érdekellentéteket, különösen itt a Holdudvarnál, tehát nagyon sok gyerekes szülőnek van kutyája is. Minden téma érint valamilyen szinten, hiszen az édesanyám 70 éven felül van, tehát akár az idősebbek elfoglaltsága is érdekelnek, kiskorú gyermekem van, illetve kutyám is van, tehát ugye ez a hátrányosan halmozottan hátrányos helyzetben számítok a lakótelepben, tehát minden témába ugye ez a jogom van beleszólni, és szeretnék is beleszólni. És akkor most az van, hogyha jól emlékszem, akkor itt van egy játszótér, ez az? Nem, ez a játszótér, de ez ami este valósul meg inkább, tehát nappal azért itt nem rohangálnak a kutyák, amikor itt játszanak a gyerekek. Tehát ez eleve azért mondom az időintervallumokat, mert este senkit nem zavar ez. Eleve már egy jó szokás kialakult. Meghirdettünk egy külön kutyás tervezési alkalmat, nem csak kutyások számára. Úgy gondoltuk, hogy bevonunk szakértőt, akik segítenek, illetve több tapasztalattal rendelkeznek, hogy hogyan is lehetne ezt a konfliktust úgy rendezni, hogy mind a kutyások, mind a nem kutyások elégedettek legyenek az eredménnyel. Ők az EBOVO Egyesület, Csonka Bárta a vezetőjük, aki részt vett a tervezési folyamatban. Az EBOVO Egyesületnek az volt a feladata, hogy felmérje a jelenlegi kutyás használatot, és ahhoz, hogy ez sikeres legyen, a közösséget kellett megszólítanunk, ezért elmentünk és rendeztünk egy kutyás rendezvényt, ahol találkoztunk is a helyi közösség aktív tagjaival. A mai estének az lenne a lényege, hogy a békés együttélés jegyében megtaláljuk közösen, elmondjátok ti, hogy szerintetek hogyan lehetne úgy legjobban kutyázni itt, hogy legszabadabban, legkörnyezettudatosabban és legvonzóbban. És nagy kérdés volt, hogy legyen-e kutyafuttató, ugyanis jelenleg nincsen kutyafuttató, és végül is abban maradtunk, hogy a kutyafuttató is valósuljon meg a környéken, nem biztos, hogy ebben a fejlesztési körben, viszont maga a park legyen integrált, és ennek a segítését pedig használjuk infrastruktúrával, oldjuk meg azzal, hogy infótáblákkal kommunikálunk, sok szemetes van, és maga a közösség fogja majd fenntartani a jó működést.
A lakók nagyon nehezen vonatkoztatnak el a meglévő állapottól. Ők nehezen értik meg, hogy itt igazából a nulláról elképzelhetünk valamit. Ugye most így gyakorlatilag újra tervezhetjük a parkot, tehát elvileg most így mindent szabad. Én olyan nagyon rossz konstrukciókat nem látok most, tehát a funkciók szempontjából nyilván mindent modernizálni kell, meg mit tudom én, de így nagyon nem bolygatnám fel az egész dolgot. Belejönnek az emberek, és olyan jó látni, hogy tényleg így a demokrácia hogyan alakul, meg tényleg a kommunikáció, tehát a békés egymás mellett élés és elfogadás, és már maga ez is egy nagyon fontos része szerintem a közösségi tervezésnek. És nagyon jó volt hallani, hogy átszellemültek, hogy átvették a tervezési alapelveket, hogy értik, hogy miről van szó, hogy át tudták adni, és utána nagyon jó volt például az önkormányzati visszajelzéseket is hallani, hogy igen, látják, hogy a lakók valóban ebben részt vettek, beleélték magukat, és hogy a magukénak érzik. Itt próbáltuk először azt végigfuttatni, hogy hogyan lehet a lakosságot egyre jobban bevonni, és az ő igényeiknek megfelelően kialakítani egy tervet, és ahogy aztán a projektismertetőn láttam, nagyon sokan részt is vettek a projekt bemutatásban is, tehát tényleg aktívan vettek részt ebbe a tervezésbe, úgyhogy én azt gondolom, hogy egyrészt nagyon jó tapasztalataink is leszűrődtek, amit a többi ilyen tervezésnél alkalmazni fogunk. Önkormányzat nagyon szeretné, hogy ezt a közösséget, ami azért itt most összejött, ezt valamilyen módon aztán egyben is tartsa, tehát akár programokkal, akár különböző megkeresésekkel nagyon szeretnénk, ha ezt a kialakult társaságot nem hagynánk veszni hagyni. Ez egy hatalmas energia, amivel gazdálkodni kell és nem hagyni elveszni, mert akkor az egész értelmetlen volt.